Nemrégiben vásároltam pár cuccot a toman.de oldaláról, és úgy döntöttem, hogy megvásárolom ezt a mikrofontartó kart. Az eszköz egy jó hosszú dobozban érkezett. Amennyiben a kart egy fix ponthoz akarjuk rögzíteni, és nagyon masszív kivitelben szeretnénk ezt megvalósítani, akkor ezt meg is tehetjük, ugyanis kapunk hozzá kétfajta rögzítési lehetőséget is. Az egyik a masszív csavaros megoldás, a másik pedig a szorító bilincses, a szorítókaros megoldás is elég masszív egyébként. A mikrofon csatlakozási pontját ezzel az eszközzel lehet meghosszabbítani. Ezeket a műanyag eszközöket a mikrofon kábelére kell tenni, és utána bepattintható ebbe a vezetősínbe. Ezt a műanyag csövet pedig a fémhengerre kell ráhúzni. Maga a kar egyébként egy eléggé masszív kivitel, és meg is mutatom, hogy mi a különbség a régi mikrofonkar és ez között. Szerintem eléggé szembeötlő a különbség, ezzel a karral jóval nagyobb távolságot tudunk áthidalni. A csuklók egy része viszonylag könnyen mozdítható. Azonban a rögzítési pontnál található csuklórész belső rugója nagyon-nagyon erős, így ezt beállítani csak akkor érdemes, ha már fel van rögzítve az asztalra. Mint az a videón látszik, a vezetékvezető sínek jelen pillanatban alul találhatók, de ezt meg kell fordítani, hogy a karon belül található rugóknak legyen tartása. Bár a kartartó szerkezet masszív kialakítású, azért ezen a felvételen látszik, hogy ha megmozgatjuk a kart, akkor ez is mozog. A kart végül átszereltem egy könnyebben felszerelhető helyre, és a megfelelő pozícióba állítottam. A műanyag rögzítőket felraktam a kábelre, és bepattintottam a megfelelő helyre. Most pedig jöjjön az ítélethirdetés. A kar az árához képest jó minőségű, a csuklóknál található műanyagborítást kivéve tulajdonképpen az egész szerkezet masszív, viszonylag jól használható. Ugyanakkor fel kell hívjam a figyelmet, hogy ezt a kart inkább olyan helyzetben javaslom használni, amikor fixen van telepítve valahová, és nincs különösebben megmozgatva. Természetesen lehet mozgatni, de ennél azért vannak könnyebben mozgatható karok is a piacon. Árérték arányban minden esetre megfelelő, úgyhogy javaslom a használatát, ha valakinek erre van szüksége.